Sziasztok, én itt Dávid vagyok. Sziasztok, én itt Barbie vagyok. És fizikai kísérleteket fogunk nektek bemutatni. Hát a kellékek: egy tiszta papír zsebkendő, egy ecset, festékek, egy tálkába víz, és látjátok, a papír zsebkendőből már ázódik itt már egy pár órája ez a zsepi. Na hát, meg kell egy radír fogvájó. És kell egy rongy. Igen, és egy rongy, amire a tányért rárakjátok. Na, szóval a papír zsebkendőt beáztatjátok vízbe, a festékekkel pedig szépen összekenitek a papír zsepit. És akkor ezt a radírt és a fafogvályokat csak így szépen közepére helyezitek. Öngyújtóval meggyújtjátok, és egy poharat, akármilyen poharat, csak így fogtok, és így rárakjátok szépen. És az a kísérlet lényege, hogy a pohárba így ez a víz, ami itt van, meg a papír zsepin, az a színes, így elkezd így felemelkedni. A tányéró pedig elkezd eltűnni. És a tűz szépen lassan kialszik. És ha kialszik a tűz, akkor már tovább nem emelkedik a vízszint a pohárba, hanem egyszerűen megáll. Most ezt nem tudom bemutatni, mivel az előbb kifogyott az összes öngyújtóm. Úgyhogy szívás. De ti otthon próbáljátok ki. Figyú! Nem vállalunk felelősséget a videóban látottakért. Egy szülő, vagy nagytesó, vagy valaki legyen mellettetek, mikor ezt csináljátok. Hát, én voltam Dávid, ő pedig Barbie. Sziasztok!